Tehát ezzel a dallal speciál Kanalas Laikának szeretnének kedveskedni nagyon sok szeretettel születésnapja alkalmából kedves felesége Évi és két lányuk Évike és Bianca. Kívánják nekik, hogy nagyon boldog legyen az életben, szerencsés, a Jóisten értesse erővel, egészséggel, szerencsében, gazdagságban. És ezzel a dallal szeretnék kifejezni, hogy mennyire szeretnek, Laikám, az Isten áldja meg a kedves családoddal együtt. És a titol szutodél, megy a születésnaposzász, tész baktále, sztevén baktále. Csináld apám a kedvedet, Táj, mert itt vagyunk, de te mellett. Jegye meg a fene ezt a nagy világot, de te nem baktál és a velém. Jaj, te kérjed, apám, én nem bánom az életet kihasználod. És most mondja a speciál a két lányod, a Bianca és Évike. Apu, úgy szeretünk mi tégedet, te jobban, mint az életünk. Te kéred, apám, én nem bánom, nálunk nem számít az Pedés savare te ven baktale. Jaj, de az én jó apámnak nincs jobb délvilág. Hiába keresem a családjának. Megkértem az Isten, és megvan már mindenem. A két lányának se velé, megvan már speciál Laikának felesége Évi és a két lánya Évike és Bianca. Te vén baktál. Megköszönjük az Istennek, hogy egyben van nekünk a család. Úgy szeretlek benneteket,